Na szavaztok srácok, itt vagyunk egy újabb újjáépítés videóban, és ma az Olympic Lyon csapatát fogjuk újjáépíteni, akik 2002-től 2008-ig 7 egymást követő francia bajnokságot tudtak nyerni, hát és amióta a PSG pedig színre lépett, vagyis hát megerősödött, azóta sok esélyük nincsen. Európai kupát még nem nyertek, viszont ma fognak nyerni egy BL-t, remélhetőleg. Aztán, ja. Úgyhogy én amondó vagyok, hogy ne is húzzuk tovább. Rakjuk vissza a Lyont a francia foci élére, és hódítsuk meg velük Európát is. Egy egészen jó fiatal csapat van itt egyébként Lyonban. Itt vannak a játékosok, akiket el szeretnék adni. Depayt nyilván azért, mert ő eligazolt már a való életben. Úgyhogy eladjuk, aztán ugye Marcelo, aki öreg, ők pedig ilyen fiatal játékosok, akik valószínűleg nem nagyon fognak tudni segíteni nekünk. Meg is van az első igazolásunk, ő nem más, mint Wesley Fofana, aki a Leicester csapatából érkezett, 43 millióért kb. 28 és felett ér, 78 és 19 éves közép hátvéd, a szezon végére fog 43-at érni. Meg is van a következő igazolásunk, ő nem más, mint Theo Hernandez, left back pozícióra érkezett 67 millióért, 82-es, 22 éves, úgyhogy egyből kezdő is lesz, és hát ezzel azért sikerült egy kicsit megerősítsük a védelmünket. Ha itt is lennénk az átigazolási időszak végén, és olyan nagyon sok minden nem történt igazából, nézzük is meg. Lukeba elment kölcsönbe, aztán Theo Hernandez érkezett, Depay a Chelseahez igazolt, Da Silva a Sociedadba, aztán Marcelo a Lációhoz, és Fofana érkezett, úgyhogy három távozó és két érkező kb. Viszont a csapatunk így néz ki, hát majd csatárposzton kell egy kicsit fejlesztenünk, de a védelmünk és a középpályánk fiatal és erős is, úgyhogy ez tök jó. Na nézzük, hogy mi van januárban. Igazából most vettem észre, hogy van nekünk egy Moussa Dembélénk kölcsönbe, úgyhogy őt vissza is hívjuk az Atletico-tól, és akkor Toko Ekambi helyére ő be is jöhet csatárposztra. Na hát januárban eddig itt tartunk, ötödikek vagyunk a bajnokságban, viszont elég szoros azért a verseny, úgyhogy nem állunk rosszul. Kupa még nem volt, hogyha jól tudom. Csapatunk pedig így néz ki, a kezdő. Egész jó. Most már lassan mindenki 80 fölött, és a játékosoknak a fejlődése és teljesítménye pedig így néz ki. Theo Hernandez 84-es például, aztán Denayer 82-es, Fofana 80-as, aztán Dubois 80-as szintén, Guimarães 81-es, aztán van nekünk egy Kakurénk, aki 80-as, Paqueta 82-es, Aouar 84-es, Cserki csak egyet fejlődött, pedig azért játszogat, aztán Kadevere 79-es, Dembélé 80-as, ő most jött vissza, Slimani pedig 75-ös. Ja, ennyi. Egész jók vagyunk eddig. Igazolni nem tudom, hogy fogok-e tudni, vagy mi lesz, az a baj, hogy minőségi igazolást 31 millióból ebből a csapatban már nem nagyon tudok szerintem intézni. De azért körülnézek. Na, hát igazoltunk is egy új csatárt, nem más, mint Jonathan David, aki a Lille csapatából érkezett, és Dembélé-ért, illetve 22 millióért cserébe, magyarul 52 millióért kb. 22 milliót ér, viszont hosszú távon meg fogja érni a pali, higgyétek el. 21 éves, 78-as csatár, úgyhogy nincs vele probléma. Na hát itt is vagyunk január végén igazából, és sok minden nem történt, ahogy láthatjátok. Jonathan David érkezett, illetve Dembélé távozott. Ennyi volt az egész. Úgyhogy, hát nem is tudom, kicsit erősödtünk, vagy nem, majd kiderül. Viszont nézzük a szezon végét szerintem. Hát srácok, ez egy durva szezon volt, másodikak lettünk, 2 ponttal maradtunk le a PSG mögött, és ezt úgy tettük meg, hogy október közepe óta egy darab mérkőzést sem veszítettünk, kivéve egyet, de az meg a kupadöntő volt,
Úgyhogy, ja. Na, hát nézzük is meg akkor a kupát. Itt a Lille ellen kaptunk ki a döntőben sajnos, de hát elég szépen haladtunk. Úgyhogy jó kis szezon volt, én elégedett vagyok nagyon, nagyon durván kis jó csapatot raktunk össze. Remélhetőleg a következő szezon is hasonlóan jól fog sikerülni, de nézzük is, hogy ki hogy teljesített. Anthony Lopez elég jól védett egész szezonban, aztán Hernández 86-os, Corné is elég sokat fejlődött, illetve van nekünk egy Denayerünk, aki 83-as, aztán Fofana szintén 83-as, 5-5 fejlődött, Dubois 80-as, aztán Guimarães 82-es, van nekünk egy Aouarunk, aki 86-os, aztán Paqueta 84-es, Aouar amúgy nagyon sok gólt is lőtt, illetve elég sok gólpaszt is adott, aztán Kakuré 82, Cserki azért fejlődgetett, 74-es, ennek örülök, aztán David 2-t fejlődött, és 20 gól, 9 gólpassz, jó, mondjuk ez nem mind nálunk, de nálunk is sokat játszott, illetve itt van nekünk Tino Kadewere, aki 2-t fejlődött, Max Limani, aki 4-et visszafejlődött. Ja, úgyhogy jól teljesítettek a srácok nagyon, a házi gól királyunk Aouar lett, a gólpassz királyunk pedig Kakuré, ha jól látom, így is van. Szép fejlődés, jó eredmények, remélhetőleg a következő szezon is valahogy hasonlóan fog alakulni. Még el se kezdődött a második szezon, de már van egy új csatárunk, Moise Kean személyében, aki 58,3 millióért érkezett, és 81-es, 21 éves játékosról van szó. Ezáltal pedig a kezdő csapatunkba már mindenki 80 fölötti értékeléssel rendelkezik. Bam! Az azért elég szép. Ilyen se volt még, de a védelem két szélén két testvér fog játszani, ugyanis leigazoltuk Lucas Hernándezt is Theo Hernández mellé. Lesz a left backünk, Theo pedig majd right back pozícióba fog játszani. Dubois-ért és 50 pár millióért érkezett, úgyhogy kicsit túlfizettük, de bőven jobb játékos, mint Dubois. Úgyhogy nincsen vele semmi probléma. És ez így fog kinézni. Brutál jó, gyerekek, brutál jó. Ki probléma adódott, ugyanis Guimarães eligazolt, és én ezt nem vettem észre, mert hogy egy hetet szimuláltam át, és ez így megtörtént. Na, ez gond. Nézzük meg, hát ha vissza tudjuk vásárolni. 57 millió meg 10% salon close. Egy kicsit nyerjetek akkor rajta. De csak egy kicsit. Ne túl sokat. Ez mondjuk abszolút nem reális, ami most történik, de semmi probléma. Ez a FIFA. És itt azt csinálunk, amit akarunk. Fuck, cső, hello. Na, itt is vagyunk az átigazolási időszaknak az utolsó pillanataiban, és akkor nézzük is meg, hogy mi történt. Guimarães ment, aztán jött. Bárd eligazolt, aztán Lucas Hernández érkezett, Dubois ment a helyére, Diop eligazolt, Koné eligazolt, Jean-Lucas kölcsönbe ment, Mendes eligazolt, és Kane érkezett. Úgyhogy így nézünk ki. Mindenki 80 fölött. Csatárok pedig remélhetőleg ilyen 85 környékére fognak fejlődni a szezon végére, és akkor talán a harmadik szezonban már akár Bajnokok Ligája esélyesek is lehetünk, de ne felejtsük el azt sem, hogy már most ott vagyunk a BL-ben. Úgyhogy jöhet január. Itt lennénk januárban, és hát eddig nem állunk olyan jól, jelenleg az ötödikek vagyunk, de nagyon kevés pont választ el minket a második helytől, a PSG még mindig a legjobb, de hát most ezzel nem tudunk mit csinálni sajnos, viszont nézzük a többi dolgot, kupában még nem vagyunk érintettek, viszont
a BL-ben annál inkább a Real Madrid lesz az ellenfelünk a legjobb 16 között, az mondjuk azért durva, főleg úgy, hogy elsők lettünk a csoportban, tehát ők másodikak lettek az Inter után. Az szép. Az kemény lesz. Na mindegy. A csapatunk kezdője így néz ki, viszont akkor nézzük is meg mélyebben egy kicsit. Azt mondja, hogy López 2-t fejlődött, pedig 31 éves, azért az nagyon jó. Aztán Lucas Hernández Fofana 3-at fejlődött, Denayer 2-t. Van nekünk egy Theo Hernándezünk, aki 89-es. Aztán egy Gimaresünk, aki 85-ös. Egy Kakurénk, aki 84-es. Egy Paketánk, aki 86-os. Egy Auarunk, aki 88-as, Cserkénk, aki 75-ös, hát belőle nem lesz világsztár mostanában szerintem. Aztán Moisekén 82-es csak, Jonathan David pedig 83-as, ő jobban fejlődik, Kadebere 81-es, az is tök jó. Úgyhogy fejlődgetnek a srácok, jól is teljesítenek, a bajnokságban annyira nem állunk jól, de hát tényleg alig választ el egy pár pont minket a második helytől, úgyhogy nincsen probléma. Igazolás nem hiszem, hogy lesz, mert hát pénzünk nincsen, de majd kiderül. Na hát itt is vagyunk január végén, és nálunk semmi extra nem történt, hogyha jól tudom, de ezt mindjárt meg is nézzük. Azt mondja, hogy 0-0, így is van. Úgyhogy akkor én azt mondom, hogy jöjjenek a Bajnokok Ligája kieséses meccsei, elsőként a Real Madrid ellen, aztán majd meglátjuk, hogy hogy alakul. Itt is vagyunk, Real Madrid a következő ellenfelünk. Hát elég erős, azt kell mondanom, de mi is erősek vagyunk, és megvan az első 90-es értékelésű játékosunk, Theo Hernández személyében. Tetszetős. Már most amúgy nagyon erős a csapatunk, csatársorunk annyira nem, de maximum majd a következő szezonban változtatunk rajta. Viszont nézzük a meccset. 1-0, ez nem rossz annyira. Ez még meg is lehet. Na nézzük is. Hazai mérkőzés, visszavágó. 1-1, hát sajnos nem sikerült tovább jutnunk. De majd a következő szezonban. Az elvárás az volt ebben a szezonban, nyerjük meg a bajnokságot. Hát ez most nem sikerült, ugyanis harmadik helyen értünk célba. Monaco is megelőzött minket. Sajnos ez most így jött össze. A kupában egyből kiestünk az első meccsünkön, ha jól tudom. Van itt is, a Stade Presto ellen. Aztán ugye a Bajnokok Ligájában pedig a Real Madrid csapata búcsúztatott minket, aki egy El Clásico döntőt fog játszani majd, remélem meg is nyerik. És akkor azt mondom, hogy nem gáz, hogy kikaptunk ellenük. Szóval, ja, ennyi volt igazából ez a szezon. Nem sikerült olyan jól, mint az előző, de nem volt olyan vészesen rossz se. Viszont akkor nézzük is meg, hogy teljesítettek a srácok. Anthony López szintén jól védett, aztán Lucas Hernández egyet fejlődött, Fofana 5-öt fejlődött, 88-as már, az nagyon durva 21 évesen, Denayer 85-ös, aztán van nekünk egy Theo Hernándezünk, aki 90-es, Gimaresz 86-os, Kakuré 85-ös, Paketa 87-es, Aouar 89-es, gólokba, gólpasszokba elég jól teljesített, aztán Cserki 2-t fejlődött, az amúgy nem rossz annyira, Moisekin 2-t fejlődött, 22 gól, nem rossz. Aztán Jonathan David pedig 3-at fejlődött, és 26 gólt termelt. Kadevere pedig 2-t fejlődött, azért ő is játszogatott. Ja, ennyi igazából. Úgyhogy, hát jöjjön a következő szezon. Ezt mondjuk nem tudtam, de a harmadik hely a bajnokságban csak BL selejtezőt ér, úgyhogy hát most selejtezzük le a Standard Liège csapatát a csoportkörért. 2-0 hazai pályán,
mindjárt nézzük az idegenbeli meccset. Na nézzük is, azt mondja, hogy 4-0, jó, megvan a BL csoportkör, megnyugodhatunk. Nagy szarokat van meg a BL csoportkör, van még egy forduló, a Sporting ellen, ez már egy kicsit keményebb lesz, de hát akkor nézzük. 3-0 a hazai, jó, valószínű meg lesz. Na nézzük azt a visszavágót, 3-0-ról, szintén 3-0, jó, 6-0, bam. Most már biztos megvan a csoportkör. Hát igazából itt is vagyunk az átigazodási időszak utolsó napján, és most nem történt semmi, ha bár van pénzünk, de igazából szeretnék egy új csatárt, és felraktam az átigazodási időszak, vagy átigazodási listára Moise Kint, de hát nem jött érte semmilyen ajánlat, úgyhogy nem nagyon tudok mit csinálni. Még egy próbálkozásom lesz, de szerintem nem biztos, hogy sikerül majd. Sajnos nem jött össze, úgyhogy nem lesz változás a csapatban, semmi. Én azt mondom, hogy akkor igazából jöhet január, aztán akkor majd megpróbáljuk még egyszer. Legalábbis hát addig remélem, hogy el tudjuk adni Kane-t vagy valakit, és akkor lesz még egy kis pénzünk, hogy valami nagy ágyút vásároljunk. Itt vagyunk januárban, és végre először vezetjük a bajnokságot, méghozzá veretlenül eddig, ami elég jól néz ki. A kupában még nem volt meccsünk. A BL-ben pedig tovább jutottunk, és a Napoli lesz az ellenfelünk. De ez a BL csoportkör, ez nagyon furcsa volt. Tehát ilyen Dinamo Kieveket, meg ilyeneket nem vertünk meg, a Chelsea-t viszont oda-vissza megvertük. Nagyon furcsa volt. Na mindegy. Érdekes. A csapatunk pedig így néz ki, végre el tudtuk adni Moise Kint egész jó pénzért, úgyhogy valószínű lesz majd egy új csatárunk, ez majd mindjárt kiderül, de először nézzük meg a csapatot. López 32 évesen 2-t fejlődött, aztán Hernández 87-es, Fofana már 90-es, Denayer 86-os, Theo Hernández 91-es, aztán Gimárez 87, Kakuré 86, Paquetá 87, Aouar 90, Cserki 77, Kadevere 82, és Jonathan David pedig 86-os értékelésű. Úgyhogy szépen fejlődik a csapat, kell egy új csatár. Na hát a PSG csapatát egy kicsit sikerült meggyengítenünk, ugyanis leigazoltuk 180 millióért Neymar Juniort, 91-es left winger, hát nálunk csatárt fog játszani, hogyha minden igaz, de ez majd kiderül. Pak. Így. És azt mondja, hogy left forward, left striker, left forward lesz. Oké. Megnézzük, hogy át tudjuk-e alakítani valami ilyesmibe. Neymar Junior. CF right wing. Hát, ja. Marad így. Jó lesz. Neymar megsérült. Hát ez igazán csodálatos. 3 hónap. Na mindegy, itt vagyunk az átigazolási időszak végén, és hát igazából annyi történt, hogy Kane ment a Liverpoolba, Neymar pedig érkezett. Hát ez csodás. De miért érkezett, ha megsérült? Na hát akkor nézzük is a Napoli elleni mérkőzést. Kadevere fog játszani, ha megbocsátotok. Reméljük, hogy sikerül így is nyerni. Nézzük! Hazai mérkőzés. 1-0. Toko Ekambi lőtte végül a győztes gólunkat. Jó csere volt. Na nézzük is ezt a visszavágót. Léci, srácok, hozzátok le. Léci. 1-0. Tökéletes. Jonathan David. Megyünk tovább. Hát jobb sorsolásunk nem is lehetne igazából. Manchester City. Ez azért kemény lesz nagyon. Na nézzük. Gyerünk, srácok! 2-1 idegenben.
itt lesz a vége szerintem. Neymar nagyon hiányzik. Viszont Neymar visszatért, csak éppen középhátvédünk van eltiltva, Fofana. Fufu. Na várjál. Hadd állítsak itt egy három védős formációt, mert nem akarok 74-es védővel kiállni a City ellen. Jó, na nézzük három védővel. Mit fogunk tudni művelni? 2-0, ami azt jelenti, hogy tovább jutottunk. Neymar Junior és Lucas Paqueta góljaival. Na, hát ez kellett akkor. Ez szép volt. Mekkora taktikát nyomtunk, gyerekek. Mekkora taktikát nyomtunk. Na, itt is vagyunk. Leverkusen lesz az elődöntős ellenfelünk. Na, most érdekes játékosaik is vannak, mint például Duarte vagy Retsos. Bella Ravise a legerősebb. De hát eljutottak idáig, úgyhogy igazából én nem tudom, valamit biztos tudnak, de reméljük, hogy mi többet tudunk. Nézzük is, hazai mérkőzés, egy-egy idegenbe kell megint alkotni. Van egy újabb eltiltásunk, ez viszont annyira azért nem fájdalmas, ugyanis Paqueta lett eltiltva, Cadavere pedig azért jobban érzi magát ott. Ez így viszont még jobb, ugyanis Cadavere így 85-ös, Neymar pedig 91-es. Na! Idegenben nézzük, hogy tudunk-e valamit alakítani ez ellen a Leverkusen ellen. Nagyon kéne, srácok, nyomjuk. 2-0, BL döntő, jövünk. Gyönyörű. Nagyon jó. Itt is vagyunk, Bajnokok Ligája döntő. Az FC Barcelona csapata ellen fogunk játszani, ahol olyan játékosok vannak, mint például Gabriel Jesus, Lewandowski, Tielemans, Wijnaldum, Skriniar, Laporte, vagy például Christensen, akik eddig nem voltak, és három eredeti Barca játékos van csak. Nem, bocsánat, négy. Úgyhogy, hát érdekes. Nálunk pedig amúgy 1, 2, 3, 4, 5, 6 eredeti Lyon játékos, és el van tiltva Aouar, úgyhogy Cadavere kezdő csatár lesz most. Na nézzük! Hernández, Lucas Hernández! Előre jött a szélső védő, és megszerezte a vezető gólt a VL döntőben a Barca ellen. Lucas Hernández, az idősebbik Hernández, nagyon jó. És a tesók együtt ünnepelnek. 1-0, srácok, csodálatos. Erről van itt szó. Nézzük is meg. Neymar várt, hogy valaki induljon, Hernández pedig indult és be is fejezte. Csodás! 1-0. David lőhet. David 2-0 belőtt az alsóba a fiú. Hoppá! Hoppá hoppá! Mintha zsinóron húzták volna. 10-es messzámú Jonathan David. Nagyon szép gólt akasztott. Ezt nézzük vissza még egyszer. Kakurétól kapja a labdát. Szépen átveszi. És nagyon szépen betekeri az alsóba. Fúrnak! Fúrnak, geci! Az nem is volt lesz szerintem, Paqueta. És ott a széle. Bam! Mekkora kapufát fejelt Kade. Jaj! Kezdődik a második félidő, 2-0 eddig az állás. Úgyhogy nem állunk rosszul. Sőt, nagyon jól állunk, innen már meg kéne legyen ez a mérkőzés. Messi és Neymar, akik most már csapattársak, most éppen versenyt futottak, és hát Neymar nyerte eléggé szépen, és 3-0 ezzel pedig az állás. Azért fura Neymar Lyon mezben, de most ez így sikerült. Le kell gyengíteni a PSG-t, hogy meg tudjuk nyerni a bajnokságot. Na. Ohohohoho, Christensen mekkorát fejel, gyerekek. Abba azért volt power rendesen. Meg is ijedtem, hogy beakad, de szerencsére nem. Mindjárt itt a vége a mérkőzésnek. Igazából pillanatokon belül lefújja a bíró. Mondjuk úgy, mikor? Most? Nem? Most. Jó, szóval megnyertük a Bajnokok Ligája döntőjét. Egyszer pedig a Bajnokok Ligáját is. 3-0 lett a végeredmény. És Anthony Lopez fogja átvenni a trófeát. Nagyon szépen
megcsináltuk ezt az újjáépítést, az most csak 3 szezon volt. Azt hiszem csak 3 volt. Ja, mert az elsőben másodikak lettünk, aztán a harmadikak, aztán meg most megnyertük a bajnokságot, meg a bajnokok ligáját, meg megnyertük egyébként a kupát is, úgyhogy nagyon jól teljesítettek a srácok. Jó kis csapatot raktunk össze, és hát több mint a fele a csapatnak igazából Lyon játékos volt alapból is. Igazából a védelmünkön kellett erősíteni. A középpályánk az fullba Lyon maradt, kapusunk is, ugye egy védő is maradt Denayer személyében, illetve hát a csatársorunk is félig meddig Lyon maradt néha, viszont megérdemelten nyerték meg a srácok az összes trófeát, és visszakerült a Lyon is a méltó helyére. Csodálatos. Na nézzük meg, hogy ki hogy teljesített, és ki hogy fejlődött. Jaj, a kupát még nem is nyertük meg. Miket beszélek? Na majd mindjárt. Nézzük. Megnyertük a kupát is, természetesen azért a Nimes ellen csúnya lett volna, hogyha nem nyerjük meg. Na nézzük, hogy mi a helyzet. 102 pontot tudtunk szerezni, és veretlenül nyertük meg a bajnokságot, ami azért eléggé durva. 95 lőtt, 30 kapott, csodálatos. A kupát is megnyertük, az elődöntőben a Nice, előtte a Monaco, előtte a Dijon, előtte pedig a PSG csapatát búcsúztattuk. Úgyhogy eléggé kemény utunk volt. Na de nézzük akkor a bajnokok ligáját. Itt is van. Elődöntő Leverkusen, aztán előtte City, előtte pedig Napoli. Annyira nem volt könnyű út, de sikerült legyűrni mindenkit. A hivatalos kezdőcsapatunk pedig így néz ki. Eléggé tetszetős. És van összesen 4 darab 90 fölötti játékosunk. Általában úgy több szokott lenni, nem? Na mindegy. Anthony Lopez nagyon szépen 88-asan fejezi be. Aztán Lucas Hernandez is. Wesley Fofana 91-es lett, Denayer 87-es lett, aztán Theo Hernandez 91-es, Guimarães 88-as, Gakuri 88-as, Paqueta 88-as, Aouar 90-es, 35 gólt lőtt a faszi, és 16 gólpasszt osztott ki. Az durva. Aztán Neymar 91-es, Jonathan David 87-es, 37 gólja volt, és Tino Kadewere pedig 83-as Zimbabwe-ből egyenesen. Ő is elég jó játékos amúgy. Na, szóval ennyi lett volna igazából ez az újjáépítés videó. Hogyha még nem tettétek volna meg, és tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok fel, ha még nem lennétek, és találkozunk hamarosan egy újabb videóban. Addig pedig jók legyetek, vigyázzatok magatokra, szevasztok!